Biztosan sokan látjátok azt, ahogy jártok, keltek az otthonaitok környékén, hogy a különböző területeken egyre zöldebbek a füvek, és egyre több helyen látunk már rejtett öntözőrendszereket is, amikre most már nagyon nagy a szükség. Viszont, hogy milyen módszerek vannak, és hogy miért fontos ebben folyamatosan innoválni és fejlődni, erről fogunk most beszélgetni. Krisztina, a mai klimatikus változások mennyiben befolyásolják az öntözés technológiát, illetve mit lehet ehhez alkalmazkodva tenni? Tulajdonképpen Magyarországon is annyira szélsőséges az időjárás, hogy hol teljesen szárazság van, hol olyan csapadék, ami tulajdonképpen kezelhetetlen, és nagyon-nagyon magas a hő, és ez mind-mind negatív hatással van a mezőgazdasági termelésre. Emiatt nagyon fontos az, hogy napjainkban az öntözés az már nem csak egy lehetőség arra, hogy a terméshozam magasabb tudjon lenni, hanem nagyon fontos abból a szempontból, hogy egyáltalán legyen termésünk. A hagyományos öntözésnek nagyon jó hatásai vannak, ilyenek a lineár és a dobos öntözés például, viszont itt nagyon nagy a vízvesztesség, ahhoz képest, amennyit a növény a lelocsolt vízből valójában fel tud használni. Ehhez képest a precíziós öntözés az egy jóval hatékonyabb és környezetbarát, klímabarát megoldás. Nekem erről az jutott most eszembe, hogy én saját példámon tudom, hogy azért nem annyira egyszerű egy öntözőrendszert kiépíteni. Mennyire fontos a szaktudás, illetve az, hogy egy olyan cégtől szerezzük be esetlegesen a hozzávaló alkatrészeinket, akik ebben is tudnak nekünk segíteni. Nagyon fontos az, hogy amikor egy gazda elgondolkodik azon, hogy mekkora területen, milyen növénykultúrára szeretne megoldást az öntözésére, akkor valóban hatékony segítséget kapjon olyan szakemberektől, akik teljes rendszer-szinten tudnak az öntöző rendszere kiépítése előtt egy jó tervet készíteni, ahol az ő igényei is, illetve a hatékonyságot támogató dolgok is komplexen megoldást találnak, és az a legjobb, hogyha ráadásul ez a gyártó cég, amellett, hogy az öntözőmérnök csapata tervez, emellett a kivitelezést is tudja támogatni. Krisztián, mik ma a legnépszerűbb berendezések, miket használnak a legtöbbet a gazdák, illetve az emberek, valamint mit tartogathat a jövő, milyen irányba halad a fejlődés? Szerencsére a precíziós rendszerek egyre inkább elterjednek hazánkban is, hiszen az üzemeltetési költségük sokkal alacsonyabb, sokkal jobb a vízhasznosulási értékük, még hogy egy kicsit problémásabb is a tervezésük és telepítésük, azonban a jövő mindenféleképpen ez lesz, hiszen a Dél-Európában, Közel-Keleten, ahol már ugye régen, évtizedek óta sivatagos körülményekkel küzdenek, ezeket a technológiákat alkalmazzák. Ezeknek a technológiáknak a jövőképe összefonódik szintén a mesterséges intelligenciával, a nagynyelvi modellekkel, illetve a szenzorokkal, hiszen ezek segítik a precíziós öntözést abban, hogy teljesen automatizáltak lehessenek.